Szeretettel köszöntünk mindenkit. Lassan megnyitnánk a kiállítást. Mondok még két mondatot, megértem, hogy Robi barát mellett még két mondatot fogok mondani. Én igazából nagyon köszönöm, hogy eljöttetek. Ez nagyon sokat jelent nekem. Több tekintetben is debütáló ez a kiállítás. Debütáló egyrészt, mert a képek azok még semmilyen formában nem mérettettek meg. Tehát ez az első nyilvános prezentálásuk. Más szempontból meg nekem is debütáló kiállítás ez, mert hogy még sohasem volt kiállításom, és nem kellett itt állnom ezen a pódiumon. Úgyhogy fel is kérem Bátori Róbert barátomat, kicsit szakavatottabb szavakkal megnyitja a kiállítást. Kicsit ilyen táncdal fesztivál feelingem. Hát kösz, hogy eljöttetek. Balázs, amikor néhány napja felhívott, akkor picit megrettentem. Azt gondoltam, hogy már megint valami YouTube diszkóra akar majd elengedni. Szerencsére nem. Balázsról egyébként 10 éve ismerjük egymást, de körülbelül 4 éve tudtam meg, hogy őt Balázsnak hívják valójában. Amolyan, hát ilyen cyber kapcsolat volt a miénk. Aztán végülis megismerkedtünk néhány évvel ezelőtt, akkoriban nagyon sokat segített nekem. Mostanában inkább annak örülök, ha nem találkozunk, mert ha igen, akkor ez azt jelenti, hogy megint kidobott a csajom és költözködnöm kell. Na jó, azért párszor én is költöztettelek. Balázs egyébként 2,5 évvel ezelőtt kezdte megmutatni nekem a mobillal készített fotóit, hát teljesen ledöbbentem. Igazából azt láttam, hogy iszonyatosan jól komponálja a képeit, meg ezeken keresztül meg tudja mutatni az élet igazi ízét-bűzét. Alapvetően a profi fotósok ugye azt mondják, hogy tilos mobillal fotózni. Szerencsére Balázs nem profi fotós, hanem profi grafikus. Tavaly egyébként arra emlékszem, hogy lementünk az utcára, Balázs egyébként nagyon-nagyon megszállott, lementünk az utcára, 2 sarkot kellett volna sétálnunk egyik szórakozóhelyről a másikra, mindezt sikerült megtennünk 35 perc alatt, 5 méterenként megállt fotózni, totál ki voltam. És hát alapvetően tényleg szerencse, hogy nem profi fotós, mert ugye a profi fotósok órákat vagy napokat várnak egy-egy pillanatra, hogy elkapják a megfelelő pillanatot. Hát a mobilfotósnak nem kell várnia, bárhol, bármikor, bármit, tényleg a pucsítós csajtól kezdve a balatoni tájképig. És azt gondolom, hogy Balázs alapvetően az életét dokumentálja, fotózza, azt, ami fontos neki, meg hát minket, mert ugye mi is az életének a részesei vagyunk. Hát remélhetőleg mindenki talál majd olyan fotót, ami kicsit közel áll hozzá, vagy netán a részese volt. A szakmai zsűrinek egyébként nagyon nehéz volt kiválogatni azt a 70 darab fényképet, több százból kellett. Úgyhogy kösz, hogy eljöttetek. Köszönöm.